itt az ideje, hogy felfedezzük a természetet és a szabadságot a test mindkét oldalán, a bőrön belül és kívül is. Legyen ez a Tanaka Min idézet a mai beszélgetésünk apropója, majd később kiderül, hogy miért is hoztam ezt ide. Vágjunk a közepébe. Miért a Táncművészeti Főiskolát választottad annak idején? Középiskolásként is már erre elrendelés volt, hogy a későbbiekben ezzel szándékozol foglalkozni? Hát sőt, már igazából általános iskolában is táncoltam aktívan. Én Veszprémből jövök, ott születtem, és ott abban az iskolában, ahova jártam, ott nagyon aktív néptánc élet volt. Tehát én gyerekkorom óta néptáncolok, és amikor annak idején, ez már jó régen volt, 1983-ban voltam 14 éves, és felvételiztem az akkor még Állami Balettintézet néptánc tagozatára is, és felvételt is nyertem. Ugye ma már Táncművészeti Főiskola. Gyakorlatilag onnantól kezdve, miután elvégeztem ezt az iskolát, utána dolgoztam a Honvéd Együttesbe néhány évig, és aztán utána független területeken, különböző független formációkban dolgoztam, akkor kezdett ez a bizonyos kortárs tánc úgymond divatba jönni Magyarországon, vagy meghonosodni, és ezek a formációk, ezek nagyon frissek és nagyon lelkesek voltak, és nagyon nagy kíváncsiság volt körülöttük. Tehát például a néptánc, mint egy műfaj, abból ugye rengeteg olyan próbálkozás volt, ahol a néptáncot, a néptánc formáit próbálták egy kortárs színházi, színpadi módon megfogalmazni. Tehát a néptánc volt az eredendő. Gyakorta említett Dress Mihályt, aki nagyon sokat segített abban, hogy a néptánc és a kortárs tánc kapcsolódási pontjait megtaláld. Hát ez most talán az, hogy ő mennyit segített benne, tehát igazából engem nagyon inspirált az ő zenéje. Ugye legfőképpen az a fajta zene, amit ő művelt, és gyakorlatilag művel a mai napig, az számomra valami hasonló gondolkodást eredményezett, mint amit én képzeltem a táncról, hogy az autentikus és eredeti népzenét hogy lehet úgy újraértelmezni, hogy tulajdonképpen nem egy illusztráció vagy átdolgozás, ugye zeneileg azért többnyire ezt a szót használják, hogy nem feldolgozása mondjuk egy eredeti népdalnak vagy népzenének, nem a feldolgozása történik meg, hanem a jellege ugyanaz marad, de mégis egy új kreatúra keletkezik, aminek a jellege az népzenei jelleg, de mégsem feldolgozás. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető. Tehát, hogy mindig azt kerestem, hogy tehát igyekeztem mindig elkerülni az illusztrációt, tehát, hogy valahogy az a stílus, vagy az a fajtaság, ami mondjuk a néptáncba, vagy a néptáncra jellemző, valahogy azt a fajtaságot, meg azt az érzésvilágot át tudjam ültetni egy kortárs mozgásnyelvre, vagy színpadi nyelvre. Sikeres voltál táncosként. Mi vitt a koreográfia felé? Hiszen már az első koreográfiád, a Duhaj díjat nyert, nyilvánvaló, hogy egyenes út vezetett a koreográfus szakra is. Hát igen, azért a kettő között eltelt egy masszív 10 év, ami tulajdonképpen elsősorban meghatározta a koreográfiai munkásságomat. Ez a 10 év, ez a Közép-Európa Táncszínházban zajlott, ahol aminek rendszeres koreográfusa és egyben művészeti vezetője is voltam, tehát tulajdonképpen az én munkásságom határozta meg akkor annak a műhelynek a profilját. De egyébként a Duhaj előtt is már készült koreográfiát, tehát viszonylag hamar, 21 néhány évesen engem már nagyon izgatott ez az egész téma, amiről itt beszélünk, hogy mit lehet kezdeni ezekkel a meglévő és nagyon masszív és nagyon komoly tudományos háttérrel rendelkező műfajokkal, mint például a néptánc, hogy mit, hova lehet ebből kimozdulni. Volt egy abszolút meghatározó mesterem, ez a Györgyfalvai Katalin volt, aki,
a Népszínház együttesben alkotott hosszú éveken keresztül. Ugye ő neki volt egy nagyon határozott és alapvetően zenei dramaturgiára épülő színpadi táncnyelve, ahol szintén a néptánc volt az alapanyag. Folyamatosan díjak kísérték valamennyi koreográfiádat. Ez mennyiben jelentett megerősítést? És miért volt az, hogy ennek ellenére mindig új utakat kerestél? Hát nyilván az ember akkor, amikor kap egy díjat, vagy díjazzák egy előadását, egy fesztiválon, vagy akárhol, akkor annak örül, de azért az nem azzal jár, hogy az ember megelégszik, hogy lám-lám, akkor most minden maradjon így, ahogy van, mert ez tetszik, meg ez díjazzák. Tehát engem egyszerűen olyan a természetem, vagy olyan a habitusom, hogy kíváncsi vagyok, és mindig volt bennem egy olyan fajta tudatosság, hogy ne essek bele abba a kényelmes helyzetbe, vagy kényelmes állapotba, hogy ismétlem önmagam, hogy valamit felfedezek, ami esetleg rám jellemző, és akkor abból én elélek egy életen keresztül. Tehát, hogy mindig, meg hát hagyom magamat, hogy érjenek hatások, külső hatások, amelyek lehetőséget adnak rá, hogy a szemléletem bizonyos dolgokkal kapcsolatosan megváltozzon. Tehát ez egyfajta ilyen intenzív alkotói állapot, legalábbis én azt gondolom erről, tehát amikor az ember hagyja, hogy megtörténjenek vele dolgok, amik aztán folyamatosan alakítják a gondolkodásmódját. Mennyire volt az pozitív vonulat, hogy külföldön is elismerték vendégkoreográfusként azt a fajta táncszínházat, ami a tiéd? Hát ezek mindig nagyon nagy élmények, mert ugye ott külföldön többnyire azért nincsenek előítéletek, hiszen nem ismerik az embert, tehát gyakorlatilag idegenként érkezik, és ez egy mindenképpen egy jó pozíció, de hátránya is lehet, hiszen tehát se pozitív, se negatív előítéletek nincsenek, tehát az ember az, ami önmagát kell képviselje, és a nulláról kell elkezdje, és felépítse azt a munkát, amiben éppen benne van. Tehát én most itt főleg azokra a munkáimra gondolok, amikor én külföldön készítettem koreográfiát. Az, amikor valamelyik társulattal, vagy társulatommal elutaztam külföldre, és ott megmutattuk azt, amit csinálunk, az is egy nagyon nagy elismerés, mert ugye ott sincsenek előítéletek. Tehát azért ezek mindig tovább lendítik az embert, és mindig adnak egy újabb és újabb löketet, hogy érdemes csinálni, főleg akkor, amikor idehaza esetleg az ember azt tapasztalja, hogy többet érdemelne, mint amit kap. A Közép-Európai Táncszínház fontos lépcső volt az életedben, szakmai életedben? Abszolút fontos lépcső, hiszen gyakorlatilag a rendszeres koreografálást azt ott műveltem. Tehát az évi minimum egy vagy két nagyobb szabású egész estés előadást csináltam, tehát tulajdonképpen ott kezdett az életem részévé válni, tehát hogy ott lett a szakmám a koreografálás. Térjünk vissza akkor egy kicsit Tanaka Minhez, hiszen a világhírű mester is fontos szerepet játszott az életedben, ugye a C-dúrusról beszélünk elsősorban. Mit adott neked, hiszen egy egészen különleges világba kalauzoltál el bennünket ezzel a koreográfiával? Hát legfőképpen azt ugye, hogy egyrészt én ugye őt nagyon nagyra értékeltem távolról, és azért elég sokat tudtam az ő munkásságáról. Egyébként annak idején nagyon sokat járt Magyarországra, és rendszeres szólóestjei voltak a Szkénész Színházban főleg, és Lajkó Félix-szel is volt egy önálló estjük, ami nagyon erősen hatott rám, illetve nagyon erősen hatott rám a zenéhez való viszonya, a színpadi jelensége, és legfőképpen az a fajta képi ábrázolása, ahogy ő gondolkozott a színpadról és a színpadi táncról, azon kívül pedig nagyon izgalmas és ismeretlen terület volt ez a butó tánc, aminek a stílusában ő maga is alkotott és táncolt, akár amikor szólott ő maga, tehát amikor egy szólóestje volt, vagy éppen amikor komponált egy előadást. Az volt a rutinja, hogy idejött Magyarországra, nagyon boldog voltam, hogy sikerült őt meghívni, és elvállalta a munkát, és akkor tulajdonképpen Csontvárit választotta ki, mint egy emblematikus magyar festőt, akinek megcsinálja a színpadi tánc parafrázisát, és ő szerette volna, hogyha
én is táncolok ebben a koreográfiában, illetve én táncolom magát Csontvárit, tehát magát az alkotóművészt. Egy nagyszerű és egy egészen különleges próba folyamat volt. Sokat tanultam belőle, sokféle dolgot tanultam belőle. Koreográfiai felfogást, képzőművészettel való kapcsolatot, és hát az ő személye egy nagyon meghatározó és egy nagyon szigorú karakán igazi ilyen japán ember volt, illetve az, és nagyon, nagyon, nagyon nagy hatással volt rám. Tehát a három szó a megtanulni, átörökíteni, továbbadni? Igen, de nekem ez egy állomás volt az én alkotó életemben, a mintanaka. Tehát én most nem az ő szellemiségében alkotok, de akkor, amikor együtt dolgoztunk, akkor abszolút átadtam magamat az ő személyiségének. Azt mondják, hogy mindennek rendelt ideje van, elérkeztünk 2006-hoz, a Forte Társulat, amely azóta is működik. Engedd meg, hogy idézzelek. Dolgozunk és keresünk, anyagokat próbálunk megfogni és összegyúrni, és sok esetben kifejezetten a komplexitás megteremtésére törekszünk. Máskor meg épp ellenkezőleg eldobálunk kifejező eszközöket, és inkább az egyszerűség felé megyünk. A tánc, a szöveg, zene és képzőművészet egysége természetes a modern színházban, ezt nevezik kortárs színháznak, a tánc maga is képzőművészet. Mondtad ezt akkor, illetve most is szerepel a Forte Társulat honlapján. Ez egy nagyon fontos gondolatsor. Igen, hát azért ezt korrigálnám már most egy néhány év távlatából, tehát én akkor nagyon határozottan kijelentem, hogy ezt nevezik kortárs színháznak. Hát nem, inkább ezt úgy kéne fogalmaznom most, hogy ezt is nevezhetjük kortárs színháznak, amikor gyakorlatilag egy összművészeti alkotásról van szó, amit az ember létrehoz, ahol jelen van a kortárs, tehát a tánc maga, a képzőművészet, a zene és a szöveg. De ettől még ez lehet nem klasszikus színház is. Tehát ezt nem én kezdtem el, ezt elődjeink már, nagy elődjeink művelték, tehát most épp Picasso-val foglalkozom, ugye az ember tragédiája kettő kapcsán, és hát ő maga a Gyagilev Balettnek volt a rendszeres díszlet és jelmez tervezője, tehát azért egy ilyen volumenű képzőművész egy színháznak az alkalmazottja, az már önmagában egy olyan összművészet, vagy éppen Erik Satie, aki a zenéjét szerezte ennek a balettszínháznak, tehát ők azért önmagukban is megállják a helyüket, mint alkotóművészek erőteljesen. Tehát az, hogy különböző alkotóművészek összejönnek, és megpróbálnak egy összművészeti alkotásokat létrehozni, ez nem kell feltétlenül kortárs legyen ma, hiszen már közel 100 évvel ezelőtt is megtörtént. A fizikai színház jelző szerkezet viszont a tiéd. A Seroszkár segítségével hát így került köztudatba mindenképpen. Mit jelent a fizikai színház? Mit jelentett akkor, amikor elkezdtétek ezt? Ugye a Forte Társulattal kezdted, egy olyan fiatal csapattal, akik azt hiszem, hogy erre nyitottak voltak, azóta pedig töretlen, hiszen látjuk és előadásokon tapasztaljuk. Hát számomra mit jelent, inkább azt mondanám. Tehát számomra azt a fajta színházat jelenti, ahol a testtel való kifejezés, a fizikai jelenlét az legalább annyira fontos része, alkotó eleme egy előadásnak, mint amennyire a választott drámai anyag, tehát a próza, vagy a hozzáillesztett zenei anyag, tehát hogy igazából a legfontosabb alkotó eleme a fizikai jelenlét, amit a színész produkál, és számomra azt hiszem, hogy a legegyszerűbben így lehet definiálni a fizikai színházat, de közben ez egy olyan terminus, ami mindenhol mást jelent. Tehát a brit nyelvterületen, illetve a színházi közegben, ugye a Divier társulat, aki ezt a címzót, Physical Theater használja, és az is egy egészen másfajta stílus, ami ő rájuk jellemző. Vitatható ez a terminus, hogy fizikai színház, vitatható, de szerintem pont azért jó, mert vitatható. Nincsenek kőbevésett szabályai, nincsenek
Tehát egy folyamatosan változó rendszerről beszélünk, ez mindig attól függ, hogy ki az alkotó, attól függ, hogy nálam is attól függ, hogy milyen alapanyaghoz nyúlok, hogy az az alapanyag az alkalmas-e arra, hogy a készülő előadás vagy az elkészült előadásra ráaggassuk ezt a jelzőt, hogy fizikai színház lehetőséget ad-e az anyag arra, hogy a test használata igenis jelentős és fontos alkotóeleme legyen az előadásnak. Tehát ez azért mondom, tehát szerintem ahogy munkáról munkára mások az előadások, és más arányúak a test, más arányban vannak ezekben az előadásokban a test használata, épp annyira többféle módon is megközelíthetjük magát a műfaj elnevezést, hogy fizikai színház. Az, hogy ez beágyazódott ma már a Színművészeti Egyetem oktatási rendjébe, és ugye 2009-ben veled kezdődött minden, ha úgy tetszik, az szintén megerősítés, hiszen ez egy új műfaj, ha úgy tetszik. Hát így van, ez abszolút új műfaj, és az, hogy ezt tulajdonképpen ezt a szakot akkreditáltatta a Színművészeti Egyetem, ezáltal azt is mondhatjuk, hogy legalizálta ezt a szakot, és ma már ugye eltelt gyakorlatilag 10 év, most már több is, mint 10 év, ugye éppen a napokban felvételiztetünk, ez már a 3. osztály, ami indul, tehát hogy ma már olyannyira van a köztudatban, hogy nagyon sok fiatal ember kifejezetten erre a szakra jön a Színművészeti Egyetemre, tehát ezt célozza meg, mert ez érdekli, ezzel akar foglalkozni, stb. Tehát szerintem ez egy óriási dolog, amit az elmúlt 10 évben történt ezen a szakon. Itt Fehérváron is sokat köszönhetünk, hiszen Andrássy Máté és ez a csapat, Krisztik Csaba, és nem sorolom ezeket a neveket, mert fantasztikus egyéniségek mindnyájan. Tehát nagyon sokat köszönhetünk neki, hogy mi is megismerhettük színházrajongók ezt a fajta színházat. Viszont, és nyilvánvaló, hogy ahogy elmondtad, jövője is van, ahogy jelene is. Tehát megérkeztünk ilyen értelemben a Vörösmarty Színházhoz. Miként fogadtad azt a felkérést, ami idehozott és itt tart? Hát ugye minden új dolog egy kihívás az embernek, és én soha nem gondolkodtam úgy, hogy annak előtte sem, hogy attól, hogy az ember egy kicsit odébb megy a fővárostól, attól már minden egészen más lesz, és másképp reagálnak, meg ott másfajta emberek élnek, és más igényeik vannak, stb. Tehát engem mindig nagyon izgatott az, hogy például a fizikai színház, vagy egyáltalán egy kortárs tánc előadás, az mennyire tud hatni az emberekre. Székesfehérváron, vagy Nyíregyházán, vagy Szombathelyen, tehát, vagy akár még kisebb helyeken. És bevallom, a pályám során nekem ilyen szempontból mindig nagyon jó élményeim voltak. Tehát én nem gondolom azt, hogy bizonyos műfajok azok csak egy bizonyos szűk körnek tudnak szólni. Ez mindig az előadáson múlik. A rendezői szándékon múlik, a rendezői koncepció múlik, az előadás minőségén múlik, az előadók minőségén múlik, és azon múlik, hogy mennyire veszi az ember komolyan azt, hogy a színházzal olyan fontos dolgokat kell közölni, és olyan problémákkal foglalkozni akár, vagy olyan témákkal foglalkozni, amik az embert megtöltik, és gondolkodásra serkentik, és aktivizálják az embereket, vagy adott esetben szórakoztatja őket. Tehát, hogy a kihívás az mindig nagy, amikor egy új helyre megy az ember. Én azt kell mondjam, hogy én Fehérváron a magam részéről, ami azokat az előadásokat illeti, amiket itt az elmúlt években megcsináltam, illetve esetleg a Forte társulatnak ilyen vendégelőadásai, mert volt itt jó néhány, hála Istennek, ezek mindig nagyon jó fogadtatásra találtak, úgy érzem. Igen, ennek tükrében tehát otthon vagy. Igen, abszolút otthon érzem magam. Nem érzem zavarba magam, hogy Székesfehérváron én egy idegen lennék, akit
megtűrnek azért, mert valami misztikusat csinál, amit jelen esetben úgy hívnak, mint hogy fizikai színház. Abszolút biztonságban érzem magam a közönséggel való kapcsolatomat illetően. Mi van, a közönség ezt megtapasztalta, és azt hiszem, hogy elfogadta, és most már várják azokat a rendezéseket. Ezt én magam is megerősíthetem, hiszen az ember tragédiájában azért az egészen különleges volt az általad rendezett, és akkor még nem beszéltünk arról, hiszen akkor még nem láttuk a Chicagót, amely a filmkritikusok díját kapta, ezúton is gratulálok. Köszönjük szépen. Ez kismillió díjad volt, erről beszéltünk, de mit jelent, hogy egy ilyen kult darabot úgy színpadra állítani, hogy az másoknak is tessék a saját stílusodban? Hát ott ugye van egy nagyon-nagyon jó sztori, és van egy óriási zene. Amikor az készült a tavaly előtti évadban, akkor ugye hát azért, amikor csináljuk az évadtervet, akkor azért mindig bele kell kalkulálni, hogy legyen egy zenés előadás is, egy zenés bemutató, és én jelentkeztem, hogy én szívesen megcsinálom a zenés előadást, és akkor ilyenkor jönnek mindig különböző darabok, így előkerülnek, hogy ezt csináljuk, azt csináljuk, amazt csináljuk, és én a Chicagót választottam, mert nagyon szeretem a zenéjét. Azon kívül pedig volt egy óriási lehetőség itt Székesfehérváron, hogy a Ruf Tamás által vezetett helyőrségi zenekar egy big bandként részt tud venni ebben az előadásban, és azt gondoltam, hogy emellett az óriási lehetőség mellett nem mehetek el, tehát akkor meg kell csinálni a Chicagót, és nem kell se a műfajt megerőszakolni, se többet gondolni mögé, vagy mint amennyi benne van abban a történetben, illetve abban a zenében, hanem jól meg kell csinálni, de közben úgy, hogy azokat a gondolatokat, amik egyébként benne vannak abban a műben, azokat a lehető legmarkánsabban kifogalmazni, adott esetben a fizikai színház nyelvén, de nem szégyellem, hogy a musical nyelvén egyébként. És egy teli találat volt, mint ahogy nincs kétségem felőle, hogy a Mágnás Miska is az lesz. Szerintem Magyarországon nincs ember, aki ne látta volna vagy a filmet, ne szerelmesedett volna bele vagy Miskába, vagy az ő kedvesébe. Milyen lesz a te Mágnás Miskád? Hát én sose szeretek így előre beszélni, főleg úgy, hogy azért ez a koronavírus, ez meglehetősen elvágta itt a nagy lendületet, hiszen az olvasópróba másnapján gyakorlatilag megállt az élet a színházban. Úgyhogy így, tehát nem akarok ilyen nagy szavakkal élni, hogy milyen lesz, hogy különleges lesz, meg nagyszerű lesz, meg nem. Tehát van egy nagyon masszív és nagyon igényes zenei anyag, ami az operetnek az egyik nagy kultműve, vagy kultikus műve, a magyar operett műfajának egy kultikus műve, amihez fel kell nőni mindenképpen, azt kell kiszolgálni nekem, mint rendezőnek és mint koreográfusnak. És ugye van egy nagyon elgondolkodtató, egyszerre elgondolkodtató és nagyon szerethető történet, amit szintén nekem szolgálnom kell, és hát igyekszem a lehető legjobb formámat elővenni, hogy legyen hozzá humorom, szívem, lelkem, hogy úgy komponáljam meg ezt az előadást, ahogy ezt elképzelem, és ahogy ez remélhetőleg találkozik a fehérvári, meg egyáltalán a közönség tetszésével. Igen, az Ember tragédiája 2-vel együtt már nagyon várjuk. Tehát akkor a tetszésről akkor búcsúzzunk egy idézettel tőled. Azt mondtad, hogy számomra az emberi érzelmek olyanok, mint az emberiség története, mert az érzelmeket nem saját maga hozza létre, valahol másutt jön. Van egyfajta önmagunk az érzelmek számára, mint amikor valakinek a testében találkoznak, akkor az emberek elkezdik elvetni a magot az érzelmeik kifejezésére, vagy nem is feltétlenül kifejezni, hanem az érzelmek növekedésére. Természetesen néha nem tudjuk, honnan származik ez az érzelem. Na már, ha az érzelmeknél tartunk, tehát az érzelmek azért megvannak. Meg.